Szerbiai ételt készítünk, csevapot, mert Vajdaságból jöttünk, és a táj jellegű ételt szerettük volna hozni. Mondjuk rá nálunk Szerbiában nem ebből a húsból készül, amiből itt szarvashúsból, disznóhúsból és marha fagyút raktunk hozzá. Szerbiában ez birka fagyúval készül. Zenészeket is mi hoztuk Vajdaságból, magyar zenét játszanak, mulatós zenét is. Kinek mi az igénye, ők el tudják játszani. A